nagyon nagy megtiszteltetés, tényleg fantasztikus, legendás előadónőkkel együtt lenni egy ilyen kiállításon. Két különböző műfaj. Hát nagyon különböző. Igen, szóval ebből is látszik, hogy mennyire különbözik a kettő. Én ezt 5 óráig forgom így ilyen darabot. Akkor nem is könnyű. Nagy örömünkre megérkezett a Zeneházába a Diva kiállítás első két művésznője, Marton Éva operaénekes művésznő és Zséda, és az első két ruha is, ugye a Don Carlosból, Verdi csodálatos operájából a leendő királynőnek, királynénak a ruhája, illetve a híres Zséda ruha. Idén májusban megérkezik hozzánk a Victoria Albert Múzeumból, ami London legnagyobb design múzeuma, egy nagy utazó kiállítás, és ez a mai ennek az apropója. Igazából azért különös ez a kiállítás, mert a divák történetét mutatja be, Divák és ikonok címmel. Közel 100 nemzetközi sztár érkezik hozzánk a jelmezeiken keresztül, és az ő rajtuk keresztül tudjuk bemutatni a divasság történetét és történelmét, de nem csak maguknak a diváknak a zenei oldalát mutatjuk meg, hanem a társadalomban betöltött szerepüket. Annyiban módosul ez a kiállítás Magyarországon, hogy nem csak nemzetközi divák jelennek majd meg, hanem magyar divákkal is kiegészül ez a kiállítás. A 2009-es aréna koncertem nyitó ruháját hoztam el, amit Nárai Tamás tervezett. Ez egy ilyen nagyon sok öltözéses koncert volt, és ez volt a nyitó ruha, a piros, és leereszkedtem nem tudom hány méter magasságból. Egy nagyon izgalmas nyitány volt ebben a ruhában. Lepróbáltuk a gyors öltözéseket, mert tényleg egy 20 másodpercünk volt. Úgyhogy Tamás nagyon, nagyon tudja ezt a színpadi kialakítást, hogy mik azok a trükkök, amikkel ezeket a gyors öltözéseket meg lehet oldani, és ehhez Vágó Réka tervezte a cipőmet, kikövezte egyenként saját kis kezével. Elhoztam azt a ruhát, amiben a Hamburgi Operaházban énekeltem, Verdi Don Carlos 50-vonásos operájában az Erzsébetet. Ebbe a ruhába dolgoztam sok órát, sok alkalommal, és amikor kifutott a operában a darab, akkor meg lehetett vásárolni, és a férjemnek egy kedves ajándéka volt, hogy megvette ezt nekem. 4 hónapig lesz Budapesten ez a kiállítás, és mi vagyunk az első külföldi város, ahová a Victoria and Albert Museum engedte ezt a nagyon érdekes kiállítást, ami a díváknak a történetéről szól, ruhákkal, cipőkkel, mindenféle relikviával. Az 1800-as évek végétől a mai napig mutatja be a dívákat és a dívaság történetét. Olyan nagy sztárokon keresztül, mint Marilyn Monroe, Edith Piaf, Rihanna, Billie Eilish, vagy Annie Lennox, vagy Björk. Tehát sorolhatnám azokat a nagy neveket, akik itt megjelennek eredeti jelmezekkel és kiegészítőkkel, tehát minden tárgy, amit a kiállításban látunk, az az eredeti tárgy, sőt, ezek olyan tárgyak, amik valami más módon is izgalmasak, például Adélnek a fellépő ruháját a Vogue címlapján is viselte, vagy Edith Piaf kultikus fekete ruhája, ami egyébként meghatározta a kor párizsi divatját, számtalan ilyen izgalmas tartalom, Marilyn Monroe-nak például a Valaki Fonról Szereti című filmben viselt ruháját láthatják majd itt a nézők. Én azt gondolom, hogy a dívaság tehát ez nem csak pusztán egy szexi nő, vagy egy énekesnő, vagy színésznő, hanem abban van időtlenség. Meg kell szolgálni ezt a rangot, ezt a címet. A dívaság azt jelentette, hogy tényleg abszolút a viselkedése úgy a színpadon, mint a színpadon kívül is méltóság teljes volt, tisztelettudó volt, általában nagyon-nagyon nagy tudással rendelkezett. Nekem ez volt a díva.